Hello srácok! A mai videóban újra folytassuk a Idle Eleven játékot. Elég jó haladunk szerintem már. Nagyon jó a csapatunk. De még jobb kell lennie. Oké. 5 billát kaptunk. End of season. Első helyzet. Kupát nyertünk. Kapunk egy tonnányát. Kell egy jó csatár. Berek lesz az. Még jó mindig. Kártyák elég jók. Jó, kaptunk ilyeneket. Toljunk egy meccset. Új season, ezt is jó lenne megnyerni. Kick-off. Toljuk neki. Meg kellene nyerni. Mi rúgjuk. Laborfalvi. Hát ez lehet egy kicsit félre fog menni. Az gól, az nagyon szép gól. Jó. Újabb helyzet. Berek. 63% az elnyeri gól lesz. Méghozzá ollós gól. Úgy iratkozzatok fel mindenféleképpen, és dobjatok egy lájkot a videóra. És nézzétek meg az 1005-i videókat is, mert szerintem elég jók lettek. Úristen. Egy jó támadás kellene. Jó, betoltunk egy ilyet. Nincs helyzet, és mindjárt lejár a meccs. Lejárt a meccs. Meg is nyertük. Szép könnyen. Jó sok. Mani. Csatárkat kell lesz minél jobbakra. Zsír. Itt egyelőre csatárfejlesztés elég, mert jó lenne a következő 24-es játékosunkat is megvenni. Meg is tudjuk. Azt mondom, hogy sikerül fel tudjuk rankolni 24-esre. Úristen! Filip rank 24-esre felfejlődött. Az komoly. A Filipet az benn fog maradni mindig is a csapatba. Elméleti szinték. Na, következő meccs. Ezt is meg lehetne nyerni, és meg kéne. Amúgy meg lehet, meg kell nyerni. Igaz, hogy ez már komoly meccs lesz. Néha, hát egy előtámadásuk van. És az találatost is kap.
Jó, ez egyelőre szívás. Jó, nekünk is van itt sima, egy jó helyzet. Laborfarvi 44%, ne csináld velem. És kivédi, na. Szöglet. Sikerülni fog. Valaki jó, valaki jó, valaki jó. Laborfarvi 34, hát ez nem. Jó, szóval laborfalvi. Labor, ki sem tudom mondani. Laborfalvi. Kéne egy helyzet, mert vezetnek. Bele kellene húzni, mert vezetnek. Bálint. 44. És kivédi. Filip! Mindig jó egy Filip. De adja. Ezt már elbaltáztuk lehet. Még kellene egy helyzet. És kikapunk. Na, ez nem volt túl fényes. Oké. Nem baj. Dobos. Nem jó kell lenni. Nincs elég. Cibor. Cibor. Jó. Arany. Arany már nem arany lesz, hanem bér. No. Hagyja békét, nem? Nem haladunk túl fényesen. A ligában hanyadikok vagyunk? Nem tudom, de ezt már muszáj megnyerni valahogy. Ebből támadáshoz jutunk, olyan jó a csapatunk. És valaki laborfalvi esetleg 50% végre. A laborfalvi gyerek rég a bömbön. És összeszedte magát, úgy látom. 1-0. Nem szabad az ellenfél támadáshoz jusson. Jó, mi támadáshoz jutottunk. Filip! 42, az is elég nekünk, remélem. És elég is. Berúgta. Filip. Gyerünk. Egyáltalán nem szabad támadáshoz jussanak. Nem volt egy szent támadás most itt. Van ilyen? Srácok, van ilyen? Mindegy. 2-0, megnyertük. Még jól tartsuk. Amúgy szerintem ez a játék elég jó. Írjátok a kommentben, hogy milyen játék. Oké. Ennyi pénzünk van már. Valaki jó játékos kell. Simon. Jó. Ez jó lenne. Nincs rá pénzünk. Boros.
Voros, aki boros. Holnap nem lesz videó, mert kell menjek valahova. Szóval igen. Cristiano Ronaldo. Special player, legend. Úristen. Az azért nem semmi. Mindegy. Nem, úgyse fogjuk tudni megszerezni. Rigó Jancsi. Rigó Jancsi, yeah. Becské. És még talán marad elegendő pénzünk az utolsó 24-es játékosunkra, és meg is lett, kigyújt simán a pénz. Mokos lesz. És full 24-es a csapatunk, ami elég fancy. Csak kéne fejleszteni, mert ez így közel nem jó. Tényleg amúgy level up voltam. Na, 18 levelesek vagyunk. Ami nem semmi. Egyre több malunk van. Csatalakat kellene fejleszteni.